üzemeltethető. Gyuri. Ha lenne 100 millió forintom, és valami kisvárosba ki akarnám helyezni, akkor úgy végigmennék a 4 főutcán, 4 irányba, és az első benyomás az nekem sokat mondana, és sokat vetne alatba. Hát úgy gondolom, hogy egy dolog főutca, most nem a közterületekre gondolok, hanem egy szintén a probléma, amiről régen nem volt szó a városban, tehát a magánterületek. Évek óta hallom a rádióban, hogy létezik egy olyan jogilag kivitelezhető dolog, hogy kényszerkaszálás. Ez munkát adna valakinek a városba, és megfizetné az, aki évtizedek óta nem lakik a telkén, sőt, olyat tudok a főutcákon, aki igen módos, nagyon módos, tudom, itt lakik, és egész biztos, hogy nagyon ráférne a kényszerkaszálás. Ez apróság. Viszont az viszont napokon, heteken belül kérem, hogy erről komolyan döntsenek, hogy ami életveszélyes. Keleti úton 20 éve lakok, a télen ledőlt a szemben lévő ház, mióta mi ott lakunk, az óta az romosan áll. A nyáron az unokámra, ha rádől, akkor nem fogok szavakat találni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Nyusti György jelentkezett. Közben meg is próbálok válaszolni a felvetéshez kapcsolódóan. Kényszerkaszálás kapcsán azt tettük ezekre az ingatlanoknak a tulajdonosaival, hogy első körön felszólítottuk őket. Ugye volt erre példa Budapesten is, hogy csinálták a parlaszfűjítás akció, minden, és látványosan bementek magántulajdonra az önkormányzat illetékes emberei, vagy akik dolgoztak, és azt követően nagyon komoly jogi következménnyel járt, mert magánterületet sértettek. Tehát ez egy nagyon érdekes és kényes téma. Egy biztos, hogy szisztematikusan próbáljuk a lakosságot arra, nem a legjobb szó, hogy nevelni, de ösztönözni, hogy a saját portáján is tegyen rendet. Legutóbb a képviselőtestület alkotott is egy rendeletet, többek között a bérpótló juttatás egyik feltétele, hogy a saját portája körül rendet tartson mindenki. Nem csak kint, nem csak bent az udvarán, de bent is, hanem a portája előtt is. Mert hogy legalább arra vegye már a fáradtságot, uram, bocsánat, hogy ezt megcsinálja. A telek kapcsán az elhagyott telkekhez kapcsolatban az elején szóltam, hogy ezzel van elképzelés, hogy ezeknek a tulajdonosait megkeresve ezen telkeknek a hasznosításán gondolkodik a Szociális Szövetkezet. Én azt gondolom, hogy ez jó úton fog ezt haladni, hogy ezek a telkek ne gazosodjanak. A romházhoz kapcsolatban pedig a közterület felelős, most nincs itt, nem látom, Olá Gabi elkészítette Hajdúdorogon azon ingatlanoknak a listáját, amely ingatlanok a téli időszakban, ebben a magas vizes időszakban megrogytak. Ezen tulajdonosok összesen, tehát az összes tulajdonos, aki ilyen ingatlannal bír, felszólítást fog kapni a napokban, hogy az életveszélyes állapotot szüntesse meg, ezügyben jöjjön be műszaki osztályra egyeztetni, és úgy és amennyiben az segítség, erre már volt az elmúlt évben is példa, hogy a közmunkásokkal segítettünk ilyen romos épületek elbontásában, az építőanyagot kinyertük belőle, amit lehetett hasznosítani, hasznosítottunk, egy jelentős része itt van az iskola kerítésében, ami olyan volt, máshol a zsalóhoz használtuk fel a deszkákat, tehát rengeteg módja van, mert még nyílászárót is tudtunk adni egy-két családnak. Én azt gondolom, hogy ez egy konkrét jelzés, én konkrétan annak is utána fogok nézni, de szerintem az benne van abban a listában, mert tudom, még házról van szó, romos volt az már tavaly is, de az idén télen meg is rogyott. Legalább 15-20 olyan ház van, amit most a télen a magas víz és a felázott vályogfal miatt teljesen életveszélyessé váltak. Olyan szinten, hogy valóban életveszélyes, mert az utcára is kidőlhet. Nyusti György! Szeretettel köszöntöm a jelenlévőket. Legelőször is a Mészáros Feri hozzászólásához szeretnék egy gondolatot hozzáfűzni. Itt élünk dologban évek óta visszatérő probléma az gyakorlatilag, hogy a személy, aki használja a kukát, nem használja, mi a történet vele. Nem tudom, nincs vagy nem lehet egy olyan megoldást találni az önkormányzatnak, hogy van erre mód,
hogy például egy tiketes megoldást bevezetni, ezt a tiketet mondjuk 500 vagy 1000 forintért lehetne megvásárolni az önkormányzatnál, és aki használja a kukákat, vagy egyáltalán szükség van rá, most csak mondtam egy árat, gyakorlatilag ezt a kukára ráakasztja, és akkor gyakorlatilag szolgáltatás után akkor fizetünk, hogyha ezt a szolgáltatást igénybe vesszük. Tudva lévő az, hogy minden szolgáltató, amikor egy hálózatba bekerül az ember egy rendszerbe, akkor az átmenetileg az árakat ők maguknak úgy alakítják, és általában nem lefele, hanem fölfele viszik, ahogy kényelkedvük gondolja vagy kívánja. És nem tudom, nem lehetne egy ilyen megoldást találni. A másik dolog, nagyon elszomorító az a dolog, hogy sajnos Hajdúrogon egyik legnagyobb foglalkoztató úgy néz ki, hogy majdnem az önkormányzat. Tehát nagyon el kellene gondolkodni azon, hogy a képviselők, hál' Istennek egy sem munkanélküli, vagy nem szociális, vagy egyéb ellátásban részesülő ember, nagyon gondolkodjanak el azon. Természetesen ez vonatkozik a polgármesterre, illetve a képviselőkre is. Én úgy gondolom, a képviselők is azért az embereknek az én bizalmamat is élvezték, sokokra rászavaztam én is, jó magam is október 3-án, és úgy gondolom, hogy az a munka, amit ők azért korábban is, mert jó páron vannak köztük, akik évek óta képviselők, gyakorlatilag, amit a polgármester, tehát Tamás is említett, hogy hiány és költség, tehát kölcsön felvételen nélkül jutottunk, Hajdúrog, ott tartunk, ahol tartunk. Én úgy gondolom, azoknak az embereknek a munkája is ott volt éveken keresztül, amit ők kifejtettek ebbe a munkába. Tehát szeretném, hogy átéreznék annak a súlyát, hogy sokkal súlyosabb a probléma itt Hajdúrogon, mint ezt nem lehet elbagatelizálni. Munkahely, ha nem lesz munkahely, én élem a mindennapokban, látom a vízzel, és mi a probléma, látom a villannyal, látom a gázzal, és látom, hogy milyen nehéz kifizetni az embereknek. És kérem, tényleg tegyenek meg mindent közösen, közös erővel, és ne az legyen, tehát legyen kellő alazat, és legyen kellő bölcsesség mindenkibe. Szükség van rá, higgyék el. Köszönöm. Köszönöm szépen. Kis János, utána pedig Kozma. Bocsánat, akkor a mikrofont már ott dönts. Szia. És akkor egy pillanat még mielőtt elkezdve egy gyors kasszát csináljunk, hogy mert ugye az idő is telik, hogy ki tervezi még a hozzászólását. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Akkor itt egy vonalat húztunk, és akkor Szilágyi.